1848. évben letekintett az Úristen a földre. Körülnézte egész Magyarországot. Hol csatáznak a jó magyar huszár? Magyarország körös körül füstölök, Kossuth Lajos szent ágyúja mendörök. Maga fújja az angyal a trombitát, harcra hívja a magyarok honfiát. Arra alá megverték a részdobot, kiadták az erős parancsot. El kell menni a csatába harcolni, piros fér kell a hazáját ontani. Emlékszem még azokra az évekre, Petőfi Sudár alakjára, a magyar ifjabb izgalmára. Minden a Pesti utcákon kezdődött. Figyeljetek, polgártársak! Felolvasom nektek azt a folyamatbánt, melyet Irinyi József szerkesztett. Egész Európa mozog. Egy gondolat rezgi át egész Európát, hogy a létező állapot többet nem maradhat. Nincs többé idő hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Az eszmék megértett, az élet szüksége követeli azokat. Magyarország pillanatai drágák. A nemzet nem elégszik meg többé egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és sillődtünk a nyomor, a mellőztetés, a nélkülözés és szűkölködés folytó posványában. Áldozata valám gyűlölt, idegen önként kormányon érdekének. Újra! Igaz! Petőfi verset írt a banketre a zsarnokság ellen. Halljuk! Halljuk! Nem érünk rá várakozni. Szaporán! Ma jókor van, holnap késő lesz talán. Ha bennünket még mostan is megvettek, az Úristen kegyelmezzen ti nektek. Újra! Igaz! Pilvax kávéházból indultak. Petőfi, Vasvári, Irényi, Jókai és még sok száz egyetemista, akik teljesen lefoglalták Landerer nyomdáját, mert az volt hozzájuk a legközelebb. Kinyomtatták a 12 pontot. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti örökség. Viselést képviseltet egyenlőség alapján. Úrbéli viszonyok megszüntetését. Vagyis Erdélynek Magyarországgal való egyesülése.
most érkezett a bécsi hajóval, ő a pozsonyi ifjúság küldötte. Elújságolta, hogy Bécsben is kitört a forradalom. Nagy szégyen, hogy a bécsiek elébe vártak a büszke magyar Rákóczi népe elé. Itt az alkalom kivívni a magyar szabadságot. Meg kell tenni, ki kell vívni! Jönnek Petőfiék! És akkor elszabad.